készsége sérül, a kommunikációs kompetenciája sérül. Ez az afázia. Saját szavaimmal. De tudok definíciót is, elmondjam? Mondd el, kérlek. Az afázia az a beszédértés és beszédkészség egy vagy több összetevőjének az agy lokális károsodása következtében létrejött zavara. Amikor te először találkoztál ezzel a definícióval, elolvastam még egyszer, hogy ez mi, de egyébként abszolút logikus. Elmondjam még egyszer, lassan. Az afázia az a beszéd. Az összes készség, amit a balesetükig, vagy betegségükig, vagy bár balesetükig megszereztek, azok mint ilyen kis kavicsok lennek, vagy kövek, amik benne lennének egy ilyen táróledényben, vagy gödörben. És ezt a gödröt most elfedte a víz. És ezeket bizony egyesével föl kell nekik hozogatniuk, és nem markolhatnak egyszerre sokat, mert az úgy nem lesz jó. Tehát, hogy szépen az összes készséget, az összes szót föl kell hozni, és ez egy nagy munka. Tehát, hogy ne várjanak pár hetes regenerálódást vagy rehabilitációt, mert az nincs. Tehát ez hát minimum másfél-két év, amíg hát normális, hogy elfogadható szintre kerülnek, amivel már esetleg ők is elégedettek. Egy egészséges ember talán akkor tudja ezt az egészet átérezni, hogyha belegondol, hogy külföldön meg kell szólalnia az ottani anyanyelven. És éppen ezért, hogyha belegondolsz abba, hogy mondjuk kint vagy Németországban, és kérdeznek tőled valamit, és annyira válaszolnál, mert magadban megvan a válasz, de nem tudod kimondani, mert nincsenek meg a megfelelő eszközeid hozzá. Kicsit ilyen az afáziásoknak is a helyzete. Szóval az ember, ha afáziással dolgozik, megérti azt a kifejezést, hogy a nyelvemen van. Tehát, hogy tényleg azt látom, hogy ott van, és iszonyatosan dolgozik, hogy innen elküldje, és ki tudja mondani, amit tud, csak valahogy a csatornája az nem. Hogyan kerültél kapcsolatba az afáziával? Nekem az első fél évben volt egy beszédtechnika tanárnő, dr. Szabó Edina, és ő mondta, hogy megalakult ez a Budapest Afázia Centrum, és így meg kellett elmenni és segíteni oda bent náluk. És volt, elmentem, megnéztem, hogy néz ki, tetszett. Először csak néztem a kurzusokat, aztán megmondták, hogy mit kell csinálnom a betegekkel, tehát akkor még úgymond a felelősség nem az enyém volt, mert egy előre megadott feladatsort csináltam velük végig, és utána szép lassan elkezdtem a saját kurzusaimat is tartani. Nekem 3 kurzusom van jelenleg, az egyik az egy egyéni foglalkozás, illetve van, vagy még ennyit vagyok, 3 férfival, tehát 3 fiúnak tartok foglalkozást, illetve filmes kurzust is tartok. A 3 férfi emberrel verbális és vizuális megértést veszünk. Az utolsó kurzusom az meg filmes kurzus, irányított filmnézés van, tehát egy általán kiválasztott filmből megnézünk egy részletet, és utána azzal kapcsolatban vannak feladatok. Vagy az, hogy beszélgetünk elméleti dolgokról, kritikáról, vagy az ő véleményüket hallgatunk meg, és tulajdonképpen megbeszéljük a dolgokat, vagy pedig konkrétan feladatok vannak. Tartottál tőle? Jó. Nem, mert nagyon ügyesen kerültem ebbe bele, tehát adva volt, hogy ha én ezt velük megcsinálom, az nyilván segítség lesz, és közben még egyre jobban megismertem őket, meg megismertem az afáziának a különböző változatait. És így utólag belegondolva sokkal nagyobb, sokkal ijesztőbb utólag belegondolni, mint akkor.